Sziasztok srácok! Kitúr jelentkezik következő videóval. Gyerekek, rá kellene függenünk egy kicsit komolyabban itt a dolgokra. Rá kellett, hogy jöjjek. Például a vasat, vasból igazából mindent is, lehet, hogy be kellene olvasztanom. Meg a rezet is, mert előbb-utóbb biztos, hogy valami szükségeltetik. Gyerekek, semmi kész kajánk nincs, ez holán komoly. De az, hol a fal? Most ez valami... Nincsen kész kajánk, semmi. Olyan alapanyagunk van, hát valamit kellene csinálnunk gyerekek, mert különben ez így eléggé sovány. Akár milyen szarkaját is, de valamit be kell raknunk főni. Főni, főni, főni. Basszus, most mit akartam megcsinálni? Ja, a vasat is el kellene kezdeni olvasztani, ugye? Mindenféle marhasságot, amit igazából, amit találok, azt tolni fogjuk, aztán olvasztjuk. És össze kellene szedni a robot alkatrészekhez a dolgokat, ugye rob ehhez, és ezt be kéne trekkelni, úgyhogy a mai nap ezzel fogunk elcseszergődni. Viszont ahhoz nekünk szükségünk lenne valószínűleg, látjátok, túloknál van ilyen, ezt magammal viszem, mert hát hogyha szükségeltetik, és kellene szétszednem dolgokat, hogy ugye gyűjthessek alkatrészeket. Ugye alkatrészben nekünk viszont van ilyenünk, ami jó. Valószínűleg ma már nem fogok visszamenni, ugye? Oda, talán nem menjünk vissza? Mi legyen gyerekek? Ja, a robot alkatrészhez meg kellene csinálni mindent, sőt, addig, amíg éjszaka van, addig nem megyek le, hanem inkább mással fogok foglalkozni. Ugye, például, mindjárt mondom, csak ezt hat kopizzak le egy ilyet. Kellene csinálnunk egy olyat, hogy ezt meg kéne oldani úgy, hogy mindjárt mondom gyerekek, vagy mindjárt mutatom, hogy itt igazából csak ide tudjanak kijönni majd a zombik. Nekem valahogy azt megoldom, hogy én máshogy tudjak mozogni, de itt valamit ki kellene találni, hogy ne tudjanak kijönni, hanem mindenképp oda tudjanak elindulni. Látjátok, egy ilyen terelő fal lesz itt mindenképpen. Itt valószínűleg nem tudnak átjönni oda az oldalra, ugye? De hát lehet, hogy ide még rakok egyet. Most egyelőre megcsináljuk ilyen izébe, ilyen magasságban. És innen ugye, ha feljönnek, akkor konkrétan majd csak arra fognak tudni mozogni. Viszont, hát most egy kicsit így megint veszélyes dolgokat fogunk csinálni. Viszont nekem kellene egy ketrec, amiben így elleszek. Ami ne legyen olyan túl nagy, nem akarom, hogy leszakadjon. Viszont, igen, ez így lesz, így lesz, így lesz. Erre gondoltam, hogy mindenképp így valamilyen kis katrócot ide kellene magamnak csinálni. Hát megpróbáljuk, talán nem fog leszakadni. Imádkozzatok. Ja, ide sarok kellett volna. Úgyhogy oda sarok. Ide a másik oldalra is kellene. És kellene rá egy ajtó is mindenképp nekem. Egy elég nagy hely, ahol el tudok héderezni. Ide valószínűleg rakok ki egy ajtót, és akkor az úgy fog megvalósulni. Viszont mindjárt, fú gyerekek, pörögni kell, mert megint elcsesztem az időt, és megint semmi nem lesz belőlük. Várjátok, nem ezt kéne lemásolni, hanem ezt az üveget. Pedig azt hiszem, hogy ott megy egy autó ott lent. Komolyan esküszöm. Na. Oké, akkor ezt meg. Nehogy leessek, vagy valami. Ezt ide. Ezt ide. Ezt ide. És akkor ezt meg ide. Így, ni. És akkor valami ilyesmiben gondolkodott a keeper. Hát, hogyha leszakad, akkor cseszhetjük. Jó. És akkor ebbe fogok lenni, és akkor itt... Ugye a zombik azok ott jönnek föl, tehát nem fognak elmenni másfele. Ja, valami ilyesmi lesz. Viszont, várjátok gyerekek, hát a 28. nem van, úgyhogy jó lenne, hogyha belehúznánk, ugye? Ezért egy kicsit ilyen pörgősebbre vettük a dolgot. Ugye várjál, ezt ide sarok kellett volna. Ide rakjunk egy sarkot. Mondom, ja, oda nem tudok sarkot rakni. Áh! Várjál, akkor ez így marad ilyenből. Teljesen mindegy, mert igazából így is kijön a sarok. Úgy. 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 Én nekem valószínűleg, hogy lesz egy ajtó ott a közepén, jó? Úgyhogy azt mindjárt megcsináljuk. Van az a nagy vasajtó, egyébként az a rácsos vasajtóba gondolkozok. Én szeretem, hogy átláthatóak. Meg azért is csinálom itt azt, így azért majdnem leestem. Azért is csinálom azt, hogy ilyen rácsokba gondolkozok, mert akkor ugye átlátom ezt az egész
dolgot akkor is, gyerekek, ja. És akkor valahova oda kellene egy olyan vasajtót szerkesztenem. És igen, följönnek a zombik, ugye akkor csak arra tudnak menni, én meg ott leszek, úgyhogy valószínűleg, hogy oda akarnak menni. Remélem nem kezdik elütni itt a falakat, majd meglátjuk. És ide kell egy vasajtó, meg valahova ide kellene nekem egy vasajtó, ahol be tudok menni. Itt is meg kéne csinálnom azt, hogy bízunk benne, hogy nem fog leszakadni, gyerekek. Ugye egyre jobban terheljük itt a dolgokat, meg ugye kellene egy mennyezet is nekünk. A mennyezet azért kell, mert ugye jönnek madarak, a madarak ellen. Fú, igen, tudom, pörgök mind a trágyaszóró, de be vagyok tényleg idejével pörögve. Hát ez nehéz lesz, amit ide alkotok. Úgyhogy imádkozzunk, hogy konkrétan az a négy sor, ami itt van, az ki fogja bírni. Itt meg ugye úgy akarom megcsinálni, hogy így, és mindjárt meglátjátok, hogy. Így ugye itt középen lesz egy lyuk, amin ki tudok ütni. Szóval ez így lesz, itt lesz a vasajtó. Itt is ugye vasajtó, ez igazából itt van, így meg van oldva ugye a horda váró, vagy zombi váró, vagy zombi horda váró, vagy amit is szeretnénk, annak nevezzük. Meg kell csinálni a tetejét. Ahhoz egy ilyen forgatás nem ártana. Megcsináljuk a tetejét. Így. Nem lehet. Jaj, nem jó, nem jó. Át kell fordítanom teljesen. Így, és akkor fölülről tudom rakni elvileg, várjál. Mert lerakok egy ilyet, erre föl tudok ugrani talán, nem? Aha. Ez így jó lesz? Jó lesz, végül is teljesen jó. Gyerekek, szakadási lesz, akkor baj van. És akkor ugye a madarak, hogyha jönnek, azokat ezen keresztül ki tudom lőni, vagy bármit tudok vele csinálni. Ja, reggel van, eléggé bele kell húznunk, egy kicsit elcseszte az időt a keeper. Tudom, de bocsi érte. Hát figyeljetek, rájöttem, hogy igazából bátornak kell lenni, teljesen felesleges itt szarrá paráznom magam. Hanem igazából csináljuk aztán, ha leszakad, úgyse tudok vele mit csinálni, nem? Ó, így nincsen cobblestone-om, bazze. Tudok csinálni egyébként, vagy van? Hát nem túl sok van, clay-t kell szereznem még a mai nap. Jó, akkor ez így egyelőre... Ez mi ez? Ja, ezt ide csaroktam, csak addig, aha. Oké. Okay. Oda kívülre viszont tudok-e rakni egy darab, várjál, lekopizzuk azt. Annak a forgatását akarom lekopizni, igen, és akkor... Egy ilyet. Mert akkor ott dupla ugye, valószínűleg itt fogják ütni, és akkor itt... Én dupla blokk vastagságot fogok ki elérni, meg igazából bárhova is tudsz ilyet rakni. Jó, ajtó ide kell, majd az valami nem tudom milyen iron door, és tudok-e csinálni egyelőre. Most mi a... Mi volt ez? Hát oda belekattintottam ebbe a szögmezőbe. Iron door, ott van. Iron door, és ez kell hozzá vas, ennyi. De ez az Iron Door. Ebből tudok különböző fajtákat. 10 darab vas kell hozzá. Akkor ezt lehet, hogy megcsinálom, azt megnézzük, jó? Elvileg van nekem ilyenem. Aztán akkor megnézzük, hogy ez mi lesz ebből. Ez remélem, hogy valami vastag, erős, akármilyen ajtó lesz. Ja, jó sokáig kraftolja. Le kellene bennem alapanyagot gyűjteni. Főleg ilyet, meg lehet, hogy el kéne mennem venni dolgokat. Itt egyébként nem kell, hogy hogy legyen mennyezet, mivel a zombik azok valószínűleg csak sétálni fognak, nem fognak repülni. Ugye? Úgyhogy a mennyezetet felejtsük el. Ja, lefele útot meg fogom csinálni, nem srácok. Úgyhogy lesz egy medencelen, majd hozunk bele vizet, és akkor leugrás az gyors lesz. Jó, hazatérünk, akkor ugye föl kell jönni. Néhányan írták, hogy úristen, de föl fogsz mindig menni, hát fel kénytelenek leszünk, de ugye például egy ilyen végig questelt nap után azért annyira nem lesz veszélyes, hogy egyszer fel kell mennünk. Hát még majd egyszer visszamegyek az utcaimért, de most egyelőre szerintem teljesen fölösleges. Na, lehet, hogy kéne vennem egy kis kaját, azért van pénzünk. Ja, meg kell javítanom az utcaimat. Meg kellene nézni, hogy nincsen ilyen csávónál rugó. Azt hiszem, hogy Spring.
Jó, most nagyon rá vagyok függve itt a dolgokra. Vas az van nála, és nem is olyan drága. 1800. Szerintem, hogy esetleg valamit meglátunk, erre eléggé gyorsnak kell lennie. Lennünk. Pia nem érdekes, ez van bőven. Minibike-nak a izője ott van, alkatrésze. Egyébként ez szerintem a questekért adna jó cuccokat. Azt nézem, nincs-e valami. Ja, armort is kéne csinálni, csak az a baj, egyszerűen nincs időm mindenre, bocsánat. Jó, mit kéne venni? Kaját kéne venni, az meg csak automatában volt ennél a figurára elvileg. Megyünk néhány kaját, aztán. Meg kéne vadászni, hogyha látunk ellenfelet, ezeket be is fogom falni instant. Ha látunk ellenfelet, akkor azt mindet megöljük. Remélem, hogy osztam annyi muníciót, hogy azért le tudom őket lövöldözni, nem kell futkorászni hozzájuk. Akkor kellene nekünk, izé kellene, spring. Smelterni kellene volna egyébként még iron, de mindegy, úgyis föl fogunk menni. Na itt ez az ajtó, ez, akkor ezt hogy tudom, milyen alakokba tudom lerakni? Mert elvileg itt mutassa, hogy ezt tudom így változtatni az alakját. Aha, van ez a fajta. És akkor milyenek vannak? Ugye ez semmi, csak szín. Hát ennek örültem volna, hogyha valami átlátszó. Elvileg volt olyan is, hogy átlátszó, nem tudom az milyen. De hát igazából ez is teljesen megfelel. Jó. Valószínűleg jó védett, nem? Jobb, mint a fajtó. Egyel. Kulcsra szét kell szedni mindent, hogyha látunk állatot. Mondjuk trekkelni nem ártana néha. Nem látunk állatot. Érdekes, hogy pont nem látunk állatot. Szét kell szedni, minél több alkatrészünk legyen. Úgyhogy most erre fogunk ráfüggeni. Kapás volt, volt két rugó, az tök jó. Meg ugye jön ebből minden rugó, műanyag, mindenféle. Ez tök jó, hogy megvan ez a szerszámunk. Annyit akartam még mondani, hogy el fogunk menni arra az erdő fel, azt összeszedjük, vagy szedünk megint ásunk. Ugye úgy, mint utoljára gameplay-en kívül volt az. Szükségeltetik még cucc. Jó, olyan izéket kellene csinálni, ilyen hammereket. Vagy ilyen, nem hammer, hanem ilyen robotokat. Úgyhogy kocsikat látunk, azokat egy jó lenne szétszedni. Meg ugye elmegyünk akkor arra az erdő fele. Aztán ja, írtátok, hogy izét ebből tudok kinyerni rothadt húst, ilyenekből. Köszi a tippet, meg mondtátok, hogy izéből, ilyen háló, nem hálózsák, az egy kicsit... Ez nem az, ez csak kosz. Izéből, minek nem ezek milyen zsák? Hullazsákokból. Hálózsák? De hülye vagyok. Na mennyi ilyen rugom van? 4 rugom van, hát nem annyira adja ez, úgy látom, de hát egy a fene. Majd csak adni fogja. De viszont rengeteg vasat, meg mechanikus alkatrész már 5 rugom van, jól. Szobjasak vagyok, nem ittam, amikor otthon voltam. Gratulálok magamnak. Semmi gond, nincs semmi gond, gyerekek. Clay-re szükségünk van, mert nem fogjuk tudni felupgrade-elni a dolgokat. Kövünk az még úgy, ahogy van. Jó, már 8 rugóval már egy olyan valamit tudok is csinálni. Ebbe elfárad a karakter, azért gratulálok. Mármint így lemegy a staminája, hogy itt csavarkulcsozok. Mondjuk aztán, ja, szerelés az tud fárasztó lenni. Innen tudunk vizet vinni majd egyébként. Hogyha megcsináljuk a medencénket. Figyeld már, milyen jól néz ki ott. A faszodat. Na, szereljé, bazze, szereljé! Nem érünk rá. Bazze, ennyire fárad? Akkor gyorsan vissza kell menni, még menni egy-két kávét, meg ilyesmit, mert ez így nem lesz jó. Jó, már 13 rugó van, figyeljetek, összeszed. Legalább egy 20 rugót kéne összeszedni minimum. Meg ugye mindenféle alkatrészt ehhez ez a robothoz, hogy azt megcsináljuk. 28. nap tényleg nem tökölhetünk. Ja, és egyébként szándékosan nem bicikliztem, mert úgyis itt minden is van. Vazza, kell mennem valami kávét, hát nagyon le vagyunk kotlova. Volt kávé nála, láttam ám. Hello, bello, szia, mizu, mizu. Nézzük, hogy itt az automatában is van-e, akkor megveszük innen is. Megyünk egy ilyet, vagy kettő smoothie-t. Mennyi pénzünk van még? Még mindig van 4000, meg úgyis majd questelünk. És itt is volt kávé, láttam, elvileg. Nem nagyon rosszul láttam. Yucca juice. Jó, vegyünk yucca juice-t akkor. Megyünk egy ilyet is. Oké, na most akkor már...
Na, így most már egy kicsit jobban érezzük magunkat. Ez tök jó ez a smoothie. Ez HP-t is tölt, kaját is tölt, és rengeteg vizet is. Úristen, ez nagyon brutális. 69 vizet tölt, hallod? Ez olyan beteg. Ez a legjobb cucc eddig piában. Lehet, hogy ez tényleg a legjobb. Hát 60-ból a hány vizet tölt? Hát ez nagyon kemény. Jó, ezt meg kell nézni, ezt a smoothie-t tudunk-e csinálni, és igazából mindig ezt kell inni, azt akkor nincs gond. Wow, milyen jó pia ez. Majd madár itten cseszeget minket. Ja, meg üzemanyagot is, meg rengeteg vasat is ki tudunk szedni így. Kész alkotóelemeket is, mint lámpa, vagy mechanikus alkatrész, vagy elektromos alkatrész, vagy olaj. Meg ugye nagyon sok textil is kijön belőle, úgyhogy ez tök frankó lesz. Egy land claim blokkot is kell majd csinálnunk, azt ne felejtsük el, mert különben nagyon csúnya világ lesz. Hát itt az utcán még lehet, hogy végig rohanunk. Aztán esetleg látunk autót, akkor azt szétkapjuk mind a szart. Ezekből az autókból egész jól jönnek a dolgok. Bár valószínűleg másból is, de nagyon nem akarok most bemenni egy épületbe se, hogy én összetűzésbe keveredjek bármivel. Végig megyünk itt, aztán utána meg ráfordulunk a komolyabb dolgokra. Na, már 18 darab izeink van, rugónk van. Mindent is összeszedünk természetesen. Jó, megcsináltunk 2 darab ilyen ajtót, ez szuper. Akkor az meg is van. Kell egy kis clay, hogy fel tudjunk upgrade-elni. Ott megy egy kutya jobb oldalt, úgyhogy ezt tekére lődi. Azt nem, hogy ott látjátok, ott jobbra a ház előtt ott egy ilyen tréri farkas, vagy nem tudom, minek nevedik ilyen barkutya. Hát ez a kulcs a legjobb dolog, hallod? Bada, azt hittem, hogy nem... Le se terítjük itten. Ahogy zombi hegyek? Nem fogunk velük foglalkozni, mert nem a prioritás az, hogy most zombikkal... Mi ez? UFO múzeum? Azt a betyár, ez tök jó. Erre kíváncsi lennék. Egyébként tök jó lennének UFO-k a izébe, a Seven Days to Die-ba. Mármint így, még ha nem is találkozol velük, hanem így... Így mit tudom én, így a nyomaikat így megtalálod, érted? Kicsit ilyen izé stílusban, miben? Falloutban. Abban vannak ugye. Meg ott az igazából meg is tudod találni őket, sőt még küzdeni is tudsz a Falloutban velük. Igen, ide kilutoljuk. Egyébként egy ilyen négy darab izét össze tudnék dobni. Miért nevezik ezt? Ilyen robotot. Szerintem azzal ilyen verhetetlen lennék. Úristen, annyi skillpontunk van, mint az állat. Nem tudom, mire fogok pakolni. Ezt a fegyvert, ezt miért tudom megjavítani? A javítókészlet, nagyon jó. Meg ilyen javítókészletet kell csinálnom. Most ez lehet, hogy kár volt ellőni rá. Oké. 28 van, mindjárt 3 darabot tudok csinálni. A combine state kapjuk, gyerekek. Bazd meg, de megjettem. Kurva életbe, hallod? Eljöttem. Összefostam magam keményen. Na itt meg mondtátok, hogy a szárazokat kell ugye elvileg, nem a vagy a zöldeket? A zöldeket kell kiütni. Valaki egyébként még mindig támadásból van velem szembe. Egy kígyó szerintem, gyerekek. Nem baj, az kaja? Az kaja volt. Ingyen kaja, aki jó, kifaradnak, nagyon jó. Na, a zöldeket üssem le, és akkor lesz farm dolog. Majd meg kell nézni, hogy ezeket a különböző kajákból mit érdemes csinálni, meg milyen alapanyagok kellenek, és igazából olyan dolgot kell akkor ültetni. Hát ezt szerintem nem lehet szétszedni. És eléggé trash ez a kombány, nem? Hogy szét lehet, megpróbáljuk? Lehet, hogy ez csak egy ilyen... Nem, ezt így szétverni lehet. Ez úgy van összeragva ilyen alkotóelemekből. Valaki nagyon kreatívnak érezte magát, nem? Na jó, nagyjából ki van üdve mind. Menjünk kocsizni. Kocsi. Apa kocsit hajt. És ezért clayt kéne ásnunk. Ó, javítókészlet. De jó.
Pont azt mondtam, hogy kár volt elhasználni, mert erre kellett volna. Ezt is meg kell majd javítanom. Ne itt jó. Na, 29 rugónk van. Hogyha 40 rugót elérjük, akkor mindenképpen le fogok állni, mert 4 olyan robot, nekem most bőven elég lenne. Azt azzal így le tudnánk tesztelni, hogy igazából mire szállíthatunk. Igen, aggódhatunk ugye az olyan zombik ellen, vagy ettől, mint például a rendőr zombi, amelyik távolsági. De mindenképpen fogunk bevinni oda fegyvert, és akkor lőni is fogom őket, ha úgy van. Szóval annyira nem kell beszarni. Ne aggódjatok, a keeper meg fogja oldani, legalábbis meg fogja próbálni. Mindenképp arra gondoltam, ebben csináljuk meg a zombi hordát, mert egy izgalmasabb is. Van tétje a dolognak, nem csak annyi, hogy nem kell annyira vigyázgatni a bázisra. Ha összeomlik, összeomlik. Na. 33-40-nél leállunk, elmegyünk kizé klétásni. Igaz, még csak 7 óra van. Úgyhogy nagy probléma nincs. 4 darab robotot le tudnék oda dobni. Akkor konkrétan szerintem eljutni nem tudnának hozzám a zombik. Az egyetlen félelem, amitől tényleg itt tartok, az annyi, hogy az alját nehogy elkezdjék ütni. Valaki mondta, hogy jön egy demo zombi, aztán akkor az alját kirobbantja. De ugye, hát hogyha nem ott vagyok, akkor elvileg nem fog robbantani magát. Miningos volt. Ez egy külvárosba járunk most. Ez tök jó ez a nagy... Szem lehet szétszedni, figyeld. De szét lehet. Mit lehet belőle szedni? Mechanikus alkatrészt. Tök jó. Tök igazából mindent is szét lehet szedni. Ah, kevés a izeg. Kevés a, ígyunk egy kávét. Ez nagyon jó ez a cucc. Ez a Yucca Juice Smoothie. Ez nagyon brutál. Ott is van egy kocsi, meg ott is van egy kocsi. Ezeket szétkapja a keeper. Jó, mert itt már nagyobb szintű épületek lesznek. Ami nagyon jó lesz, főleg a belvárosban gondolom, ott lesznek az ilyen nagyon nagyon nagy szintűek, ilyen 5-ös, 6-os tieresek, amik tényleg brutál nehezek lesznek, de hát semmi baj nincsen. Neki kell állnunk majd az előszer gyártani, ebben biztos vagyok. Na már megvan a 40. 40 rugó. Szóval szétszem akkor is. Jába itt ten ordét az. Ér az ajtó, szevasz. Na, jó, oké. El kéne mennünk valami klétásni olyan helyre, ahol azért nem cseszünk szét mindent. Vagyis nem szabad, nem baj, hogyha szétcsesszük, inkább úgy mondom. Akkor parom nagy ez a város egyébként. Ja, lehet, hogy a biciklit jobban jártam volna, elhozom, de hát mennyivel 6-tal vagyunk túlterhelve. Hát ugye amiatt vagyunk leginkább túlterhelve, mert ez rengeteg fajta alkotó elemet adott. Ja, Clay, nem tudom, lehet, hogy neki állok ám itt ásni aztán, de azt hiszem, hogy itt eléggé homokos a talaj, nem? Mondjuk azt a tök mindegy, lehet itt is ásni. Ássunk itt. És nem megyek el azért a lista háta mögé. Ki kéne szedni pár ezer Clayt. Ezt vegyünk haza, szépen, befejezzük akkor az épületet. Meg kellene csinálni duct tape-et, és akkor igazából más nagyon nem is kell, ugye iron-t azt hiszem még otthon is van, tudunk olvasztani is. Duct tape-et kell csinálni, és akkor tudunk csinálni ilyen izéket, robotokat, de ezt minél hamarabb neki kell állni, mert lehet, hogy nagyon sokáig csinálja. Ugye, crafting table-en, meg le is kéne pakolni őket. Nem akarok az utolsó pillanatra hagyni most itt ma mindent. Szépen kiássuk itt egy ilyen sorba-sorba. Nem csak akarok mélyre ásni, mert ott inkább izé van, ugye? Kőzet. Nem szeretem szétcseszni a vapot, de nem akarom húzni az időt azzal, hogy elmegyünk nagyon messze. Úgyhogy most ez itt fogunk áskálni. Közben neki kéne állam csinálni, egyébként cobblestone csinálni. Így. Hadd menjen. Pár ezer darab elég lesz egyébként, nem kell olyan túl sok. De azért itt bekerítek egy területet, aztán azt kiássuk. Akkor nem lesz olyan csupa se. Lyuk alatt kiütöm, összeomlik gyerekek. Valószínű. Most figyeljetek, hopp, ja nem, mert ezt megütöttem. Oké.
Tényleg mehetünk haza, semmi okunk tovább itt bolyongani most. Hát, lehet majd fogadásokat kötni, hogy ezt ki fogjuk bírni, vagy nem fogjuk kibírni. Megmondom őszintén, egy kicsit tartok tőle, hogy valami közbe fog jönni, mert általában mindig közbe jön valami. De hogyha úgy képzelem, hogy úgy történik, ahogy képzelem, akkor szerintem annyi fog történni, hogy jönnek hozzám. Nagyon kevés fog elérni odáig, mert lelököri őket a rendszer. Belekerülnek ebbe a végtelen loopba, és akkor Keeper biztonságban átvészeli az éjszakát. Egyedül a rendőr zombikkal kell majd mindig szórakoznom, hogy azokat lelövöldözgetem, mert ugye azok nem fognak valószínűleg oda jönni, főleg, hogy nem, hogy rácsos lesz. Lehet, hogy kellene védelmi pléteket raknom belőle vagy kívülre, két oldalra, ahol el tudok bújni a lövedékek elől, mármint a range 5 támadás elől, ki tudok húzódni, érted? Úgyhogy azt tényleg azt kell csinálnom, hogy két oldalra kell plétet raknom. Már rá is jöttünk. Jó, oké. Rakunk plétet kívülre, és akkor így ugye még duplázzuk is a... Sőt, lehet, hogy azt kell csinálnom, hogy leveszem azt a rácsot. Tudod melyiket? A rácsot onnan alulról, majd mindjárt meg fogom mutatni, basszus. Jó, jön egy zombi. Várj, gyerek. Már intézlek. Azért nem mondjátok, hogy ez nem jó közelharcra. Ez egy ilyen egyenemi ellen szerintem tök jó. és szerintem, hogyha a horda megfelelően kontrollálva van, nem azt mondom, hogy ilyen, mit tudom én, 100. napon, de még ilyen 50 nap alatt, akkor lehet, hogy még simán el vagy ezzel a kalapács témába. Hát modolni kellene például, jó lenne, hogyha lennének hozzá a modok. Azt nem tudom, hogy ezeket a hammereket hogy intézzem el, hogy egyik oldalra legyenek, vagy pedig mindkét oldalra legyenek. Mert nehogy az legyen, hogyha mindkét oldalra rakok, akkor nem lelökik a zombit, hanem így ütögetik, de úgy marad pont így egyensúlyba azon a rudon, hogy mind a két oldalról megüti, azt akkor igazából cseszhetem, nem fog leesni. Úgyhogy nem tudom, ez hogy lesz. Na jó, menjünk. Csinálok még néhány cobblestone-t, mert másra nagyon nem kell ez a izé. A clay, de mondjuk kellene a clay másra is, tudjátok, hogy mire. Hát a izéhez is kell, basszus, úgyhogy még egy sort kiások, ugye smeltinghez is kell. Vagy minek nevezik azt az olvasztást. Ugye ott is kell gyakorlatilag, hogy legyen clay-ed. Például akármit olvaszt, az clay is szükségeltetik. Mert ugye ilyen öntőforma van. Emlékeztek régen, sokkal bonyolultabb volt ez az olvasztás. Rendesen volt az, hogy ilyen öntőformát kellett csinálnod, vagy mi volt? Clay-ből? És akkor úgy csináltad a izéket, a különböző alakzatokat, mondjuk még egy akármit is, egy... Minek nevezik azt? Igen, volt egy középen egy olyan, hogy egy ilyen öntőforma alak, azt hiszem. Oda kellett berakni valami öntőformát, vagy ott kellett kiképezni, vagy valami volt. Emlékszem rá. Az durva egyébként, én múltkor játszottam a legelső verzióval, ugye az 1.0 alfával. Abban meg úgy volt, hogy úgy kellett még kirakni a tárgyakat, mint a Minecraftba. Itt tudom, hogy bot, az, vagy itt ásó, az bot, végén kő. És így rendesen úgy kellett kirakni. Tényleg, arra emlékeztek? Hogy ez valakinek megvan? Konkrétan innen is látszott, hogy ezt a Minecraft iklette. Hogy ugye volt a Minecraft, és az egy ilyen kicsi... Jó, és annyi meg álmodik azt a sikoglat álmában. Jó, menjünk a francba. Oké, jó, meg vagyunk, van vasajtónk, van mindenünk is, egy kicsit túl vagyunk terhelve, tudom, de semmi gond nem lesz, gyerekek. Esetleg, hogyha látnék, van 7 darab lőszerem ilyen kutyámajmat, ugye legugolok hát, hogyha akkor írja, betrekkeli. Nem látok semmilyen trekket körülöttem itt, semmilyen nyomot. Viszont lett most 20 pár darab, nem? 26 darab, az jó. Oké. Okay. Ja, ezt a lyuk smooth-t ezt meg kell tanulnom, vagy meg kell néznem, hogy ezt hogy tudom gyártani. Mert ez böszme jó dolog.
Nagyon jó cucc. Azért jövök erre, hát, hogyha itt kívül itt találok kutyát vagy valamit, de nem nagyon látok. Bár aztán lehet, hogy ti meg látjátok, azt mondjátok, hogy vak vagyok. Igen, fát, erdőt azt majd ültetünk, csak azt is valami olyan helyre kéne, ahol nem zavarja a kilátást a toronyomból, mert azt meg ugye élem, hogy ott a torony. Mondja, ott vagyunk. Semmi gond, gyerekek, bocs, hogy itt izé ilyen sok tökölési van. Az mi az? Az ott mi? Tűzrakóhely? Kíváncsi vagyok ilyeneket. Itt egy ilyen szar. Ott a kutya. Ez jó lövés volt, dobott egy hátast. Még a kutyáknál is számít, még az állatoknál is, hogy fejre lősz vagy nem mi. Ezért ez jó. Na jó, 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 hogy erre jöttünk. Itt elég sok erőben van, meg ugye nappal is vannak ezek a kutyámajmok. Mert konkrétan ezek ilyen ellenségnek számítanak, nem csak hogy prédának. Úgyhogy ez frankó. Itt azért húst lehet szerezni elég hamar. Kár, hogy nem lehet ilyen csapdázni. Te, nem volt régen valami csapdázás? Komolyan mondom, annyi verzió volt ebből a játékban, hogy ne jaj, nem tudom, mint hogyha valami rém lenne, vagy nem ebbe volt. Valami rém lenne? Na, sikerült kimondanom. Az nagyon bánom, hogy az építés struktúrák azok nem látszanak nagyon messziről. Pedig ilyen tájékozódási pontként is simán szolgálhatna egy ekkora hatalmas torony. Azt nézem, kutya nincsen, nincsen kutya, nincsen kutya, nincsen kutya. Kutya! Az hamarabb meglátszik, mert ugye az jobban inkább felénk van. Új, de jó! Na, és imádkozzunk, hogy ne szakadjon le egy horda napon. Mert az így fájdalmas lenne. Azt mit építettem ide, hallod? Jaj, te hülye gyerek. Ja, ide alulra is akartam egyébként egy ajtót, de hát ide annyira nem fontos. Szerintem nem fontos. A bázis ottban nem fontos, hogy legyen ajtó. Ez tök durva, mert igazából tényleg nem fontos. Ó, bazza, most meg föl kell csinálni itt, hallod? Várjál. Hát jó van, ez van, gyerekek, bocsánat. Tényleg ilyen emelet jelzőket kéne legalább itt tudom, meg 10 szintenként raknom. De már tudnám, hogy hol a pöcsbe vagyok itt. Mert ez egy elég durva. Ja, egyébként vannak vépőbb módjaim is, azokat is meg kéne nézni, hogy akkor ráraknám az AK-ra, hogy mit tudom, pontosabb célzás vagy ilyesmi, mert nagyon nem szoktam használni egyelőre, de rá kellene kényszerülnem most már erre is. Na gyerekek, fú, egyébként annyira várom a hordát, hogy ezt el nem tudjátok képzelni. Mármint nem most még, hanem hogyha elkészül vagy, hogy kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz azt a betyá, hallod ide följönni, a lépcsőház. Régen volt ilyen lift trükk. Csapóajtós lift trükk, nem tudom, amit ismeritek-e. Na várjatok, akkor ide kéne raknom egy ilyen ajtót mindenképp, ugye? Azt a betyár, hallod? Ez az én ajtó javából, na. Ugye? Na, és ez mennyi? 5000, és lehet, hogy még lehet upgrade-elni, csak most. Csak megjavítottam. El is vitte egy vasat a javításra, na, ezért nem akartam. Jó. Viszont... Fel kéne húzni ugye, cobblestone-ra. Az egészet. Hogy innen ne akarjanak véletlenül se kijönni, vagy nem tudom. És akkor ugye, várjatok, izét, smeltingel nem kellene. Ilyen iront, mennyit tudok csinálni, 96 darabot, kell összesen 40 darabjához, van 73-unk, hát akkor itt mehet az összes, aztán adjál neki. Más akkor nem is kell, duct tape-et kell csinálni, azt meg ott hagytam, basszus, ezt mivel kell csinálni? Ez valami ragasztó, vagy milyen tököm? Ez kellene nekem, most ezt meg kéne trackelnem. Cloth fragment és glue, azt hiszem a glue-t meg azt meg font nincs nálam különben, az... De van ennyi. Jó.
meg a clot fragment. Oké, okay, akkor ilyet csinálunk egy, nem tudom, 15-öt, az megint, az viszont ez kevés lesz. Így full inventoring van, várja. Kukorica, van itt várja, készpia. Oké. Okay. Megint izére, mindig ez a rendezgetés, ez egy őrültő. Várjátok ezt meg viszont, scrapilni kellene, nem? Aztán ez fölösleges. Jó. Vannak aksiaim. Most szereztem mindent is. Most kraftolja? Most kraftolja, jó. Oké, okay. Na, közben, amíg kraftolja. Az a baj, hogy szerintem a glút azt hagyta ott. Glút azt viszont szerintem tudok csinálni, nem? Tábor, tüzön, tudok csinálni vízből, meg csontból. Ez tök jó, mert igazából van egy csomó csontom. Meg van elvileg vizem. Csomó. Úgyhogy ezt lehet, hogy tudnék csinálni. Tábor, tüzön, elvileg tudok főzni olyat. Valahol tudnék még csinálni egy ízét, ilyen scrap polimerem lett egy csomó. Jó, de jó! Recept. Glue. Aha, itt csak izé kell hozzá. Itt csak öt. Ja, faszt nyomtam. És mi a fasz? Ja, mert miért csak tracket tudok nyomni? Milyen várja, ja... Várja. Mi a pöcsőbe ez? Ez Chemical Station-nél tudom csak csinálni? Ja, oké. Oké. Itt tudok csinálni, oké. Okay. 7 darab glút. Na, csináljuk basszus. Belefeledkeztem. Ja, az a Chemical Station-nek a jel, ami ott volt. Közben rájöttem. Egyébként azt hittem, hogy csak kell hozzá olyan edény. De aztán nagyon nem. Semmi gond! Igen, oda kell plétet raknom. Erre gondoltam, hogy itt ezt leveszem. És akkor oda inkább rakok egy plétet. Meg mondjuk ide, meg ide, meg ide. És akkor valamilyen szinten védve vagyok. Hogyha jön egy olyan zombi, amelyik tud lőni, vagy bármi, akkor a rácson keresztül ugye nem csapódik át a lövedék, hanem be tudok oda állni, legyen egy ilyen védfalam. Meg oda belülre ugye akarok ládákat esetleg, vagy maximum ládát. Na, ez így oké, okay. Szuper gyerekek. És akkor ide is kellene még egy ajtó, hát folyamatos para van egyébként, hogy... Ez megint miért lila bazzer? Ez mindig lila, itt nem lila baza. Le fogsz akadni, azt mondod? Ez a kurva vasajtó lehet, hogy leszakítja. Mindegy, megoldom máshogy akkor. Hú, gyerekek! De ott meg fehér, figyeld! Kim meg lila. Júj! Ezt nem értem, hogy miért van néha. Oké, srácok. Egyébként tiszta para az egész, hogy itt most mikor fogok leszakadni még mindig, meg mikor fogok megdögleni. Tök mindegy, mert fel kell upgrade-elnem. Úgyhogy kockázat van. Figyeljetek, az ajtó mögé tudok állni, hogyha olyan zombi jön, szóval annyira nem gond. De egyébként, fú, basz, egész végig para, hogy mikor fogok megdögleni. Főleg mindjárt be kell oda mennem, és ott kell upgrade-elnem. Még menekülni se tudok, bassza. Mi fogyott el a vegér? Jó, cementre. Oké, okay, nyugi. Ne parázz. Működhet ez a hordaváró, nem srácok? Mit gondolunk? Működhet. Tereljük őket, tereljük. Figyelj, most tényleg így innen leszakadok ebből a ketreccel.
Akkor az úgy buli lesz. De ez ugye minden egy ilyen blokknak számít, szóval itt most fölépítek erre még plusz 30 blokkot. Ezt nem tudom, hogy bírni fogja. Jó van, figyelj. Kockázat nélkül nincs jeleség. Ezelőtt is akkor szakadt le ugye a mennyezet, amikor így felupgrade-eltem. Na mindjárt meg... Gyerekek, olyan zuhanás volt, hogy még a gépem is kifagyott, komolyan mondom. Még szerencse, hogy mentett, és így nem kell újra kezdenünk az egészet, bár aztán a francessen bele. A francessen bele, gyerekek. Leomlott az egész. Nem jó. Nem volt jó a koncepció, megint. És nagyon kevés időnk van, 12 óra 4 van. 12 óra 4. Valamit össze kell hoznunk, nem olyan nagy probléma, tényleg. Ne adjuk fel, soha ne adjuk fel. Akármilyen probléma van, most szó szerint igaz a srácok, hogyha a földön vagy, valamit szedjél fel magaddal, azt szokták mondani. Ha padlóra kerülsz, onnan szedjél fel valamit, hát most szedem fel az alapanyagot. Megint meghaltunk. Hát bocsász, hogy meghaltunk, komolyan mondom, de aki már nem nyer, szisztémával dolgozunk, mi srácok, úgyhogy... Ezt így tudtam megoldani, mondhatni. Azt se tudom, hogy mi történik már, mint hogy most hol tartottunk. Azért nagyon sok alapanyag leesett. Jó, azt visszagyerem, meg amúgy is, hogy ne legyen itt ez a csúfság. Aztán akkor megyünk tovább. Mikor szokott le? Megint ki kell gondolnunk ezt. Akkor szokott le, amikor már nagyon szarrá terheltük ezt az egész kócerájt, ugye. Egész végig tartotta magát, egész addig, ameddig... Nem történt az, hogy elkezdtük felupgrade-elni ugye a dolgokat. Úgyhogy, ha fából megcsináljuk az még egyelőre, az nem olyan rossz. De viszont nem biztos, hogy az is kibírná, úgyhogy itt még egy kicsit máshogy kell elgondolkozni. Jó, mindjárt gyerekek összeszedjük magunkat, felszívjuk magunkat, még van egy kis időnk. Egyébként nézzétek, oda dobta az airdropot majdnem mellénk. De most nem megyünk el érte, mert nincs időnk. Ilyenkor, hogyha craftoltam valamit, azt már lecraftolta, vagy mi volt, úristen, 15, jó? Jó. Ezért kellene csinálnunk... duct tape. Mi hiányzik hozzá? Cloth fragment. Van cloth fragmentünk? Bízok benne. Azt a betyár, egy kicsit azért meglepődtem. Komolyan mondom, ahogy szokott le... lecrashedt még a játék is, baze. Mi lenne, hogyha egy komolyabb leszakadás lenne? Nem tudom, miért mondta ez. Lehet, hogy egy kicsit furcsának vélte a dolgot. Hát most meg... Ja. Jó, hát nem olyan sok mindent vesztettünk, higgyétek el, srácok. Meg ez ezzel jár. Úgyhogy... Ja, egy pár halálom most így az a baj, hogy ben van. Ugye egyszer voltunk meg normális körülmények között, hogyha lehet olyat mondani, hogy vagy halál normális. És meg mehetek föl megint. Azt a begyáról is, meg fel túl vagyunk terhelve. Azért nem vagyok boldog ám. De várjál már. Hol van még gunyám? Ha ott... Azok rajtam vannak? De sipakot azt miért ebette föl a csávó, ezt nem értem. Ja, broken az armorab is. Jó, csak nincs időnk. Meg kell csinálnunk. Most meg már költözni a másikba se nagyon van időnk, mert azt is meg kéne csinálni. Úgyhogy most egy ilyen izaja lesz, most egy ilyen... Ennyit, ezt mondtam, hogy nem szeretek kifutni az idővel, de minden egyes hord, akkor ki vagyok futva az idővel. Oh, tesz... Márián, baze. Meg most vághatom össze kettő videó részletet, mert... ketté szakadt. Jaj, de jó, de nagyon örülök neki. Még jó, hogy tényleg folyamatosan ment ez a játék. Aztán így nem veszik el, hogyha véletlen kikressel, akkor se. Jó. Mi történt? Meddig szakadt le? Aha. Hát konkrétan annyira nem nagy a baj. És ez lehet, hogy hülye hangzik, de annyira nem nagy a baj. Jó. Annyira nem nagy a baj. Ebből kellene nekünk kihúzni. És normál blokkot csinálni. Sietnünk kell. Akármennyire is nem nagy a baj, sietnünk kell nagyon. Gyerekek, hogy leszakadt baze? Mind a szar.
mindig ez a plusz rész szakad le oda durva. Szóval ez a gond, vagy... Ez meg az a gond, hogy nem tudsz normálisan építeni ide. Hát most sietnünk kell, úgyhogy most egy kicsit ilyen kapkorási lesz. Na menjél már oda. Mennyire raktuk ki? Ugye 4, meg 3, meg akkor most jön egy ilyen olyan blokk, ami olyan. Csak először akkor mi ezt itt rakjuk végig. A francesen bele, egy kicsit azért le vagyok törve, hogy most ez leszakadt. De azért annyira meg nem, úgyhogy nem kell aggódni. Keeper ér, megoldja a dolgokat. Na, nem ezt akartam, kopizzunk. Ja, azt kopizzuk, na. Meg kopizzuk le, hogy hogyan áll. Úgy. Nem fogom el sírni magam. Emiatt. Ja, hát ez ezzel jár, gyerekek. Hogyha valaki kurvának áll, akkor ne csodálkozzon, hogy megbasszák, ugye? Hogyha valaki tornyot épít, amelyik elég veszélyes móka, az ne csodálkozzon, hogy esetleg leszakad a torony. Jó, az a szerencse, hogy azért igazából azok a dolgok szakadnak le, amik ilyen statikailag nem lesznek tökéletesek, szóval nem borult le az egész. Az a nagy baj, hogy jön madár. Agyalok ám ezerre, hogy most mi legyen, vagy hogy legyen. Jó, azt is le kellene kopizni, és azt is ugye meg kéne csinálni. De várjál, először csináljuk meg azt, hogy... Hát jó, most egy kicsit bele kell húznom, bazzer. Oké. Okay. Nagyon ki van számolva, hogy mennyit bír. Ez ugyanaz eddig, ugye? Kicsit átgondolandó a dolog. Átgondolandó. És azon gondolkozok, hogy egy... Ez ennyi volt, ugye eddig? Nem, lehet, hogy még... Lehet, hogy nem annyi volt. Na, mindegy. Mindegy, muszáj csinálnunk valamit, mert ez így nem fog állapot lenni. Egyébként ilyenkor lekopizhatná izét is a forgást, valószínűleg, hogy ugyanolyat akarok. Ez előtte ennyi volt? Nem ennyi volt. Még itt volt egy, nem? Szerintem itt még volt egy, csak most meg nehogy véletlen, még inkább leszakítsam. Jó, felupgrade-eljük őket. Lenne betonom, lehet, hogy jobb lenne. Ja, ekkora hely volt, így. Ugyanígy volt. Jó, ugyanígy volt. Oké. Nem egyszerű az élet, gyerekek. Újra gondolás van. Most nagyon agyalok. Egyébként lát, gondolom, én szeveszitek. Bocsánat, hogy itt és te vagyok csendesedve teljesen, de nagyon-nagyon agyalási van. Érdekes, hogy ezt miért engedi orra. Ja, engedi, jó. Így. Ennyit talán fel tudunk upgrade-elni. És akkor imádkozhatunk azon, hogy nem fogják elkezdeni jutni itt, hogy itt kijussanak, hanem megpróbálnak oda jutni hozzám. Úgyhogy most megpróbáljuk ezt felupgrade-elni.
Szimatkozunk. És valahogy a madarakat le kell kezelnem. Imádkozzatok, hogy nem szakadjon le. Ennyit kibírjon. Jó lenne, hogyha lenne betonom, akkor valószínűleg erősödne a struktúra. Ja, a következő hordára mindenképp kell szereznem betont, és akkor megerősíteni először ezeket a pilléreket, és akkor ugye már nagyobb izét el tudna viselni. Na, gyerekek, kellenének a robotok. Muszáj a robotokat megcsinálnom. Viszont meg kell nézni akkor, hogy mit olvasztottunk. Ja, egy kicsit el vagyok anyátlanodva, megmondom őszintén. Ennyi duct tape-et tudtam csinálni, most akkor hol a faszból van a többi? Semmi nincs. Egy cloth fragment kellene. Kettő cloth fragment. Barha jó, basze. Akkor ebből nem fogok csinálni túl sok robotot, öcsém. Igen, eve? Robot, basze. Egy robot. Ez is 7 percig csinálja, egy darab robot. Kellene még duct tape. Baza, a legalapvetőbb dolgom nincs meg. Na, várjatok, nagyjából ki kéne szórni a dolgokat, mert itt ez kaotikus, ami itt van. Itt van, így van a duct tape. Na várj, rakjuk ki a követ, most kb. Nem kell upgrade-elnem. Meg kell rakjuk ki a vasat. Mondjuk vasat, ezt gyűjtöttem, azt majd be kéne olvasztanom. Robot part az itt van. Szervetlen crafthoz mehet. Ez. Meg. Ez nem, ez kőhöz megy. Glue az van, oké? Okay? Ezt nehogy elfelejtsük. Meg. Szerves crafthoz ezt kidobjuk. A kőhöz kidobjuk még ezt, meg ugye ezt. Várja, a szervetlen crafthoz ezt. Oké. Okay. Egyébként az is... Aj, de utálom, hogy nincs alkotó elemem. Másik helyen biztos, hogy van. Rugó is van, meg minden van, bazza, csak az nincs, ami kellene. Ez a nem frankó, gyerekek. Oké. Okay. Kellene izé nekem. Kellene. Ezt viszont meg kéne javítanom. Kellene nekem. Egy-két dolog. Jó. Le kéne mennem, kellene szereznem klotot, hogy tudjak csinálni duct tape-et. És akkor tudnék csinálni még egy robotot. 4 percünk van, úgyis csinálja. Ja, klotot valahonnan kéne szereznem. Minél hamarabb. Jó, menjünk gyerekek. Bocs egyébként. Hát leszakadt bazza, ez van. Mindenképp kellene minél hamarabb betont szereznem, csinálnom. És akkor ugye még kiebb tudnék építkezni, még nagyobb teherbírása lenne. Mert így meg az a baj, hogy tényleg leszakad, ez van. Nagy a súly. Egyre nagyobb súly kerül rá. Ugye elég lenne cobblestone-ból bőven a rácsozat, amit elkezdtünk az előbb építeni, és ugye a betonon nyugodna, akkor valószínűleg, hogy ez jót tenne nekünk. Hát mondjuk lehet, hogy ezt meg is nézhetném. Hol a bicikli? Menjünk már a biciklivel, mert úgyis utáljátok, hogy gyalogolok. Ebből már nincs semmi, ugye? Nincs. Na bazd meg, ne. Ez körüljelizott nekem. Na jó, megyek is innen, nem fogok itt vinkurni velük, mert most lesz pónó egy csomót. Nincs egy fákja se, hallod? Ez szerintem urban legend, basszus, hogy izé van. Megnézzük, hogy nincs-e véletlenül ennél klot. Right,
Ó, egy darab nincs. Na gyerekek, klótot kell szereznünk. Hát nem tudom, lehet, hogy be kell mennem egy házba. Aztán lever mindent is róla, mint tudom én, függönyöket, meg mindent, meg kanapékat szétkapni, meg mindent is. Aztán lehet, hogy az lenne a legjobb megoldás, egy ilyen, hát mondjuk ez egy ilyen nagy ház, nem tudom, egy tier hányas, bár teljesen mindegy, mert szükségünk van klótra. Úgyhogy ez egy érdekes, hogy most ezzel kell foglalkozkodnom, de ez mi ott? Ott van valami fészer? Az csak egy fészer? Vagy pedig valaminek a lejárata? Na nézzük, menjünk be valahova. Kapásból, ugye az autókból is kapunk klótot, úgyhogy már az is jó lesz. Majd úgy értem, hogyha szétszedem őket. Esélyes, van rá esély, ott van már egy-kettő. Igen, ductétet kellene csinálni, meg glue is kellene, csontból ugye tudnák glue-t, meg vizem is van igazából. Ó, bázzal, most nagyon megint izé, megint be vagyok itt. El vagyok szomorodva, hogy nem nagyon akar működni ez a dolog. Hát nem tudom, hogy miből lehet például, függönyből lehetne. Mondjuk itt biztos jönnek, ah, itt lesz kvot, ugye? Nagyon örülök neki. Ó, bázzal, felállt, álltam a szörny. Fasznak nem mozog, vagy beszélez, vagy valamit csinál, te kurva élet. Nyomorult hangot nem adott ki magából a csávó. Ha már itt vagyok, akkor lehet, hogy lootolunk is. Nem érne. Függöny az nuku. Nézzük, hogy nincs olyan textil valami, amit... Ott a függönye. Aztán nem tudom, ezzel érdemesebb szétszedni? Lehet, hogy nem, ugye? Függöny az fasza. Fotel. Semmi nem jön belőle? Ez tök jó. Fa, XP. Azt nem mondjátok, hogy egy fotelból nem jön klót, mert akkor megőrülök. Pénz. De nem volt, ez tök jó, hogy a fotelba beleesik a pénz, nem? Kettő klot. Ezeket lehet, hogy érdemesebb így, nem? Na? Mondja azt valaki, hogy nem frankó ez a vépen. Jó, hát ennek teljesen jó, hogyha így ütöm szét. Szőnyeg. Ez nem számít szőnyegnek, úgy látom. Megnézzük minden szobát. Semmi gond. Ilyen függöny, meg minden is jöhet. Basszus, itt izélek, itt kecsölök be az utolsó órákba. Hát nekem is aztán van bajom. Jó hosszú függőnye szereti a képer. Szeretik a puják. Összeszedtem 100 darabot gyerekek, 101 darab izét. Klotot, ugye? Érdemes volt egy ilyen házba bemenni, azért nem rossz. Mondjuk ebben lehet, hogy csak bőr lesz. Ebben a kanapében csak bőr van. Még föl az emeletre. Nem tudom egyébként, ó, itt sok függöny van megint, vagy. Mm.
Ez mit csinál? A faszodat. Oké, mi van még? Menjünk a francba szerintem, ott a függöny. Szerintem már jó vagyunk már, nem? Vagy még? Még nézel, hogy jön gyerekek. Ott egy szakadás volt. Majdnem leszakadtam, még jó, hogy felugráltam. Ja, hogy? Baze. Oké. Még van a főút is. Úgyhogy tök jó. Úgyhogy még jól is jártunk, hogy eljöttünk ide. Nagyon gyorsak legyünk. Hány óra van? 16 valamennyi. Még ugye ott azért biztos az utolsó pillanatban is eszembe jut minden még a bázisnál. Van modifikáció. Ja, izé. Pump shotgunhoz való. Gyerekek, összeszedtünk 100 vagy 120 valahány darab klotot. 133-at, egész pontosan. Na jó, hát ezt itt kiremberem. Na, ezt egyébként szándékos volt, mondom, hamar lejutunk. Hol van a kijárat? Jó, itt is jó nekem. Oké. Okay. Szuper, boldogság van gyerekek, komolyan mondom, boldogság van. Egész jók vagyunk. Akkor duct tape-hez kellene, ezt meg is kéne trekkelni. Glue kellene, csak az a baj, glue sem olyan kurva sok van ám, gyerekek, az is probléma. Úgyhogy esetleg látok glue-t, eladót, akkor azt megnézzük. Gyerekek, itt van 80 méteret, hát azt már hadd vegyem fölem. Megint meghaltunk, rohadt építkezés, föld alá kell bújni, be azzal nem halsz meg. Ott nem történik ilyen hülyeség, hogy izé leesel valahonnan. Na, valami értelmes legyen? Jó, zsebmód az jó. Meg kettes szintűt tudok csinálni olyan, amit akartunk csinálni, tudjátok. Várjátok, meg kell nézni, hogy valamibe tudok-e esetleg zsebet rakni. Ó, nagyon jó. Nem volt rajtam olyan zuhanás mód. Várjátok, mi ez a kesztyű? Ezt vegyük már fel. Nem is volt kesztyűm. És most már, figyeld, csak egy darab a izé, a túlterheltségem, tehát majdnem maxim vagyunk. Úgyhogy ez frankó. Ennek ez már megért eljönni érte. Majdnem egy darab slot van olyan, amiben raksz és túlterhelt leszel. Némege. Itt ez az egy. Úgyhogy ez kurva jó. Oké. Glue az egyébként jó lenne, jó jönne. Ajtó kinyit. Rá vagyok függve dolgokra. Glue 8, akkor is azt is adod oda. Szevasz. Duct tape-ed nincs, ugye már néztem. Nincs. Bone. Jó, vissza is építettük gyerekek, elég jó vagyunk, elég hatékonyak, vissza is építettük a dolgokat. Valami zombiféle ambient van, mint hogyha amikor támadnak. Jó, majd följön utánam, ha akarja, meg egy izét, egy claim blokkot nem ártana már lecraftolnom végre. Ezt leszórni valahova. Hát nem tudom, hogy fogja bírni ez a bázis. Mindenképpen erőltetem azt, hogy ez a bázis jó legyen. Csak úgy még nincsenek meg a képességeink, tehát nem tudok betont csinálni például. Majd rá kéne nézni, betonkeverőt tudok-e készíteni, azt akkor minél hamarabb ugye rá tudok arra függni. Utána jó, mert a vassal felupgrade-elés, az konkrétan csak nyersanyag kérdése. Ott ugye azt tudsz upgrade-elni, vassal konkrétan, és nem kell hozzá semmi extra.
Szóval a következő lépcsőt már tudnám csinálni. Ment a vasra upgrade-elést. Jó. Egyelőre Pók zombi ki tud jönni, de hát mit tudom én, majd valami lesz, gyerekek. Egyébként ennyi erővel itt is le tudnám zárni, és itt lehet, hogy nem szakadna le, nem, srácok? Úgy kellett volna, hogy itt lezárom. Érted? És akkor ide raktam volna azt a rohadt ajtót. Lett volna annyi esze a keepernek, ezt te kéne kopizni. Érti? Hogy itt is igazából lezárhattam volna. De minek zárjam le itt, nem? Itt ez fölösleges, mert úgyis csak itt jönnek ki. Jó, jó, várjál. A vizeket kivesszük, és akkor lefőzzük. Egyébként, hogy a glúnak miért kell izé víz, azt soha nem fogom megérteni. Csontom? Mennyi van? Nem sok, az a baj. Négy darab. Ebből nem sok izét fogok csinálni szerintem. Ragasztót. Sőt, egyet se. Na, hogy csont kell egy darabhoz? Ja. Bajos az egész történet, gyerekek. Bajos az egész történet. Bajos. Meg megvan egy darab ilyen robotom. Ami már egyre jobb azért, mint a semmi már. Kéne még egyet lekraftolni, ugye akkor kellenének az alkatrészek. De mi ez? Már kettő darab. Figyelj, ez már kettő alkatrész kell. Kettő ilyen. Mert ugye kettes szintű lesz. És 80 darab vas kell hozzá, bassza meg. Ez azért nem elég aranyos. De mondjuk úgyse tudunk más miatt craftolni. Kellene hozzá duct tape 20, és kellene hozzá... 20, és 20 darab rúgó kell már hozzá, bassza. Na mindegy, kettőt csinálunk, aztán akkor kettő lesz, ennyi most, nem tudok mit csinálni. Ez valahogy le kéne durrantani, nem tudom, hogy kell ezt lerakni. Aha, azt így. Azért ez nem rossz. Na. És ezt remélem föl tudom utána venni, mert lehet, hogy egy claim blokkot kéne gyors craftolnom, nem? Meg ezt ugye lehet fogni is, ha minden igaz. Na! Ja, igen, kell hozzá kő. Nincs egy drop kő nálam. Ja, meg rendet kéne rakni, jó kéne lakni, meg ilyen vieségeket megcsinálni. Minden is van mindenhol. Szóval nem claim blokkot, lehet, hogy be fogom rakni ide egyébként. Valahova, mert itt azt rá is férnem. Hogy hova rakjam ezt, gyerekek? Lerakom ide belőle. Olyan helyre kéne, ahol nem látszik. De ez idegesít, hogy ez így van. Te hallod, nehogy emiatt szakadjon le, mert akkor megbolondulok. Oda be akartam volna rakni, oda. Jó az anyámba rakjam ezt a szart ezt utálom, hogy ez van. Ezt mindig be azzal így elrakni valahova. Jó, ott rohadjál meg. Nem szeretem. Ki kellene ásni ott egy kockát, és akkor oda berakni egyébként, ezt már meg is van oldva. Jó, akkor ezt le kéne egyet rakni. A másikat, ezzel mi van? Ja, kell hozzá a duct tape. És nincs elég? Szóval mondta, hogy nincs elég 20-as, de akkor csinálok egyes szintet, azt megvan oldva, nem? Ilyen robotikat. Az... Ja, az is ugyanannyi kell, az mi a fasz? Nem, az nem ugyanannyi kell. Hát egyes szintet tudok csinálni, meg is csinálom, leszarom. Kettő egyes szintű gondolom jobb, mint nem tudom, elhasználódik, talán annyi a... Azért ez olyat odavertem, majd amit... Ilyet ezt most fölvettem? De nem akarom, hogy föl, ugye? Ilyet ezt csak így tudod lerakni, hogy oda kell állnod. Hát ez elég kellemetlen. Főleg, hogy így nem tudok én odaférni sehova. Ez tök mindegy, hogy rakod le, mert elvileg forog, ugye? Ez jó, jó elbaszott módszer, hogy így tudom lerakni. Itt a szélén kell, ne vicc kell, nem ennek a... Na.
Elvileg, hogy a zombi följön, akkor ez így megpróbálja lelökni, ugye? Miért arra néző? Ne arra nézzé. Na, ez így lögdösni fogja. Másik oldalra is rakunk egyet, aztán valami csak lesz. Föl tudom azt venni egyébként? Vagy mit tudunk benne csinálni? Ja, sima, így föl tudom menni. De jó. Ez nagyon full. De várja, akkor igazából ezt nem is kellene. Nem muszáj nekem úgy raknom, mert nincsen menet iránya. Úgyhogy ezt lerakom így, akkor ez teljesen jó. Mert körbeforog ugye. Oké. Okay. Nagyon élvezem egyébként. Na gyerekek, ez lesz a taktik. Itt fogok állni, jönnek a zombik, mint az őrület. Ott följön, itt megpróbál végigjönni. Nem, nem, ott nem fog tudni átugrani, vagy ilyesmi, nem próbál meg ilyet. Ez a kettő kis barátom, ez le fogja löködni őket talán oda. Én meg védekezek, mint az őrület. Sajnos ide nem merek még többet építeni, mert lehet, hogy elszabadulna a pokol. Ez van, gyerekek. Annyi, hogy ide... Hát, azért most már nem merek már többet építkezni, komolyan. Majd, hogyha lesz beton, akkor jobb lesz. Hát meg ez az ajtó, hogy lehetőleg nem maradjon nyitva. Jó, viszont ki kéne pakolni, meg össze kéne rendezni a dolgokat, mert most már nagyon közeledünk a dolgok felé. Például... Tényleg ezeket is rakjuk ki, mert ennek sincs szükségünk. Ezt leszkrepeljük. Ma 28 darab rongyunk. Ezek nem volt ma. Ja, nem volt csontunk, meg ilyesmi. Oké. Okay. Na, tényleg össze kell pakolni. Kaja alapanyag esetleg van-e? Szóval most tényleg úgy megy. Jó, ja, kaját azt lehet, hogy kellene majd csinálni. Kaja alapanyag, ezt nem ide rakom az olyan. Van kész kajánk is. Kaja alapanyag nincs több? Ezt leszkrepelem azt az egy dollár. Kézkaja, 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 kézpia, ez nem kézpia, ez kézpia, ez kézpia, ez kézpia. Oké, okay. Pia alapanyag, oké. Okay. Pia alapanyag, oké. Okay. Gyógyszer, oké. Okay. Ez nem készült még el? Még 3,5 perc. Hú-húj. Fa. Oké. Okay. Ez is fa. Vas, vas. Cobblestone-t majd kell elraknom, hát hogy upgrade-elnem kell, úgyhogy ezt ne felejtsük el, gyerekek. Szelvescraft. Ja, az hol a francban vannak a ládáim? Hú, még az kajás ládáim már, mint a termőtalaj és ládáim, azok még nagyon messze vannak, úgyhogy azért majd vissza kéne mennünk. Ez nem ide. Tök jó, hogy ezeket most már gyűjtögetem és nem szórom szét, mert így akkor... Ebből is már van, mennyi volt? 142, tudnék esetleg még egy olyan csinálni, de egyébként nem akarok csinálni. Ez a szerves craftba megy, úgyné. Meg ez is nálam a szerves craftba tartozik, nem tudom, hogy miért. Vasacska. Van modifikációm és alkatrészem is megint. Van modifikáció. És van alkatrész, ilyen. Oké. Okay. A fegyóba. Ezek menjenek ki. És nekem viszont ilyen lőszer kellene. Ennyi az ilyen lőszerem? Hát ez elég gyér. Elég gyér. Ennyi? Összesen? Ja, mindegy, ez van. Egy-két dolgot még meg akartam nézni. Gondolkozzuk, hogy mit kell megcsinálni. De ezt ugye le kéne rakni, ez 2 perc alatt még elkészül. Jó. Sanyi megint álmodik, aztán egy hörög, horog. Mi is ilyen, Sanyi? Sorkolsz vagy mi? Bazd meg! Morogsz álmodba, mit macskát hajtasz? Oké. Okay. Egyébként ezt miért nem raktam kijebb? Én azt hittem, hogy ezt kijebb raktam. Szerintem még rakhattam volna kijebb. Na mindegy.
Ezért akartam, hogy betonkeverőt azt tudok-e csinálni, vagy még mindig blokkol van el. Egyébként én belekattintok ebbe a vizébe is. Elkezdek írni, és nem nagyon. Ó, még mindig nem jó. Itt van a workstation-t, kellene még 10 szintet húzni rajta, és akkor tudnék ugye. Ez a cement mixer az meg sajnos. Egyébként nem olyan túl sok dolog kell, csak az, hogy csak betűkeverő nélkül nem nagyon jó. Úgyhogy küldetéseket kell csinálni, és rámenni minden. Az összes könyved, amit csak tudok, azt megvenni. Oké, srácok. Egyébként van egy csomó 7 darab skill pontunk, annak ellenére ugye, hogy meghaltunk most párszor. Remélem, hogy működni fog ez az egész hacacári. Hanem akkor még azt is, az is bele tartozik a paktiba, hogy meg fogunk dögleni a picsába. Na kész, pia. Itt ilyen smoothie-t magamhoz veszek. Azt szerintem elég lesz az éjszakára, meg egy mondjuk egy ilyen retteát. Kész kaja. Hát a kész kajánk az... Egyébként nem csináltam én kész kaját. Ja, mert volt alapanyagom. Csináljunk néhányat. Oké. Viszont a kész kajából ezt megeszem. Nagyszerű. Meg akkor, ami még kellene nekem, az nem más, mint valami gyógyszer azért. Úgy. Meg esetleg a megfertőződök ez. Más nagyon nem is kell. Ez a kettővel tök jó el tudsz lenni. Ja, meg az a baj, az előző bázisomnál van nagyon sok cucc. Jó, gyerekek. A pokzombi egyedül ki tud jönni, meg a madárra kell figyelnem. Hát, nem tudom, hogy ez mennyire fog működni. Mi kell a izéhez? Javítókészlethez? Iron és duct tape. Hát, mindig az, ami nagyon kevés van. Várja. Van azt hiszem egyébként Ironom is, és a szervetlen craftba van néhány duct tape-em. Hol volt? Volt. Nem volt, bazd meg. Hova raktam azt? Hol van a... Hát ezt nem használtam el. Ott van. Egyébként van 10 darab duct tape-em, tudnék még egy robotot csinálni. De inkább nem csinálok, hanem csinálok javítókészletet. Egy pár darabot, és meg kéne javítanom egyébként az armorjaimat. Mert azt mindig mondtátok, hogy azért annyira ne legyek hülye, hogy így rohangálok. Ezt le kell vennem hozzá? Jó. Oké, és kacok. Akkor ez már biztos elkészült. Igaz, hogy egyre szintűek, de talán valamilyen haszna van. Ugye nekem nem érdekel, hogyha nem sebeznek, nem az a lényeg, hanem csak nekem egy dolog fontos, hogy löködjék le a zombikat. Na, hát ez sikerült jól leraknom, na. Oké. Fú, bazd meg! Bocs, hogy súnya beszélél, nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi fog ebből kisülni. Oké, viszont ezek meglettek javítva, és tök jobban föl is szórja. Hát ezt még megjavítsuk. Hát nagyon nem érdemes azt talán, nem? Oké, gyerekek, tökéletes. A másikban meg figyeld már a gyűlöt, nem? Nem. Pedig ebben van elvileg a mindenféle csuda dolog. Nem, ez nem lök le? Hát tudok menni. Ja, hát is tudok menni rajta én. Hát ez nagyon jó. Na gyerekek, hát fogalmam sincs, hogy mi fog történni egyébként. Egy óra múlva, rövidesen. Nagyon kíváncsi vagyok rá. Nem tudom, hogy fog ez zajlani. Egyébként ezt tudom én javítani? Biztos tudom egyébként, csak nem tudom, hogyan. Ugye a cobblestone nem ártana, hogyha lenne nálam. Hát remélem, hogy itt nem tudnak átlépni, de szerintem nem. Meg remélem, nem itt akarják kiütni ezt az egészet. Hát rohadt kíváncsi vagyok rá. Nekem kellene cobblestone, hogyha javítanom kell, meg lehet, hogy kéne csinálnom párat. Mert méne. Ja, hát ez mindig jó, hogyha van. Oké, srácok. Egyébként egész jól megoldottuk, hogy megoldjuk ugye a lejárást is, meg
mégis egy ajtóval így védve vagyunk. Hát nagyon bízom benne, hogy ezt nem fogják azt gondolni a zombik, hogy jobb ötlet megkerülni ezt az egész kócerájt. Kíváncsi vagyok rá. Gyakorlatilag beengedem a Skywaze-embe a zombikat. Hát azért az elég ízé. Elég olyan veszélyes, nem? Van összes 340 lőszerem, ami rettenetesen kevés. Nem tudom mi lesz. Nem tudom, tényleg egy kicsit para. Azért meg a 28. nap, azért lehet, hogy az már eléggé kemény. Új, nem tudom mi lesz, hogy lehet, hogy össze fog borulni ez az egész bázis. Hát bízunk benne, hogy nem, de én már mindenre tudok gondolni, hogy most mi lesz itt. Jó, 21 óra 22, srácok. Figyeljetek, innen folytatjuk. Következő rész egy komplett zombi város rész lesz mindenképpen. Írjatok szerintetek, hogy mi fog történni, milyen forgatókönyveket tudtok elképzelni. Úgy látjátok, hogy igazából ez hogy tervezi a Keeper. Nagyon durva, hogy konkrétan egy ilyen full nyitott struktúrába próbálunk túlélni. A madarakra rovattul kell figyelni. Aztán nem tudom, hogy mi lesz. Nem tudom, remélem, hogy nem fog sok madár jönni, nem mit tudom, ne ilyen 10 madár jöjjön, mert akkor azért nagy paj lesz, nagy pajocska. Nem tudom, gyerekek. Esetleg ide fölé még raknék egy... Gyorsan még oda fölé, esetleg rakok egy izét. Rakok egy... Valamilyen védelmet. Nem tudom, hogy... Nehogy az legyen, hogy mindjárt leszakad, mert akkor baj lesz, gyerekek. Na jó, akkor jut eszembe ez is, na. Ja, ide lehet, hogy föléb. Ja. Most aki tabla, akkor az úgy nagyon buli lesz a... A baj, de már nem tudok rakni szerintem. Mert itt ez külső forgatású. Jó, nem jó. Na mindegy, akkor ezt az ügyet felupgrade-elem. Mi nincs nálam? Nincs nálam fa. Mindjárt jönnek, baze. Nem húzzad az idő, 48 van. Jó gyerekek, el is búcsúzom. Köszönöm szépen a figyelmet. Várlak benneteket a következő részben. Jók legyetek, sziasztok!